Na, mit szólsz az új frizurámhoz? Jó, mi? Miután megborotválkoztam és megnyilatkoztam, rögtön azt mondtam, hogy irány videózni. És ekkor nyakon csíptem magam. Mégpedig ott, hogy egy függőséget véltem felfedezni az elmémben, a között, hogy én hogy nézek ki, és hogy mit csinálok. Vagyis, hogy mit csinálhatok, mire adok engedélyt saját magamnak, hogy azt csinálhassam. Itt most ebben az esetben igaz, hogy ez egy ilyen játékos, de nagyon finom, de mégis valós függőség, ami azért annyira nagyon nem befolyásol, de mégis felszínre került, még ha így verbálisan is, vizsgálódásra érdemes. És ezzel én téged is arra biztatlak, hogy kezdj el gondolkodni azon, hogy milyen függőségi viszonyt teremtesz bizonyos kondíciók, akár ilyen személyes kondíciók, vagy környezeti kondíciók, és egy bizonyos cselekvés között, amit szeretnél megtenni. Itt most ebben az esetben egy videókészítésről van szó, ami ugye most ebben az esetben ennek a videónak ez a fő motívuma, hogy egyáltalán ezt a függőséget én saját magamban fölfedeztem, felszínre hoztam, de leginkább felismertem, mert ez az első számú kulcs, hogy azt föl kell ismerni. Tehát azt, ami van, azt arról tudomást kell szerezni, mert csak akkor tudunk vele dolgozni. És jó, oké. Nincs lámpalázam. Tehát nem az a kérdés, hogy én most merek-e egy videót készíteni, ezt talán már jól tudod. Hanem az, hogy én azokban a finom kis részletekben hajlamos vagyok-e elveszni? És ez itt az én kérdésem saját magamhoz, hogy megengedem-e magamnak azt, hogy csináljak egy olyan videófelvételt, amelyben borostás vagyok például. Vagy a hajam nem úgy áll. Mondjuk a hajammal kapcsolatban azért túl sok problémám nincs az elmúlt időben, mert hát szóval ahogyan azt megfigyelhetted, tehát nem szoktam elaludni, na, fogalmazzunk így. De azért szeretem rendben tartani, ami azt jelenti most már, hogy letolom és nincs. És akkor hadd lépjek túl ezen, mert mivel már benne vagyok ebben a videóban, ezért már ez nem kérdés, hogy megengedem-e magamnak ezt a videófelvételt, de mondjuk egy következő alkalommal figyeld meg, hogy borostás vagyok-e. Mert ha igen, akkor megengedtem magamnak egy akkori, leendő, spontán felvételt, és ez általában így szokott jönni. Hát ezért vettem a mobiltelefonomat is, hogy végre, bármikor, amikor jön az ihlet, amikor jön a szenvedély, akkor csak magam elé tartsam, és mondhassam végre. Szóval, azért ide még hadd szúrjak be valamit a feltételrendszerek felismerésében. Például a környezet. Ugye a múltkor volt egy olyan videó, amelyben arról beszéltem, hogy igen, legyünk spontának, és csináljuk, és ne akadályozzon bennünket az, mármint a videókészítésben, hogy éppen hol vagyunk, milyen a fényviszony, milyen a körülmény, kik vesznek körül. Ezért most szimbolikusan direkt ide ültem ehhez a kanapéhez, hogy ezek a szép díszpárnák egy kicsit feldobják ezt a felvételt, tehát ez legyen akkor egy kis ilyen jelzése annak, hogy ne függjünk a körülménytől. Tehát, hogy engedjük meg magunknak azt, hogy igen, ami van, az van, ami nincs, az nincs. Tehát akkor nincs miért aggódni. Tehát, hogyha az a környezet van, ami éppen van, itt most ebben az esetben ez, direkt leültem ide a földre, hogy jobban látszódjanak a díszpárnák, ezért most megengedem magamnak azt, hogy itt filmezzek. Jó, persze ez most egy, mondjuk úgy, hogy egy viszonylag beállított felvétel, de ennek az ellentétére utalok ezzel, amikor nincs beállítva semmi, amikor minden spontán, és ennek a felmerülése, tehát hogy magunkban, a tudatunkban, hogy ez felmerülhet, erre való engedély saját magunkban, hogy átmenjen azokon a szűrőkön, de inkább azt is mondhatnám, hogy azok a szűrők eltűnjenek, hogy akkor megtörténhessen az, amit meg akarunk valósítani, tehát amit meg akarunk csinálni. Tehát videózzunk, itt, ott, amott, bárhol, amikor jön a téma, amikor jön a helyzet, amikor jön a lehetőség, akkor csak egy felvevő gombot kell megnyomni, és rögzítsük azt az eseményt. Tehát az, hogy ne szépítsünk, mondhatom azt, hogy ez egy ilyen kitétele annak, hogy jól érezzük magunkat, mert ha jól érezzük magunkat egy ilyen felvételkészítés során, akkor ez átmegy, és azt érezni fogja a néző is.
Ez a kulcs. Tehát az a belső öröm, az rögtön számunkra egy külső örömmé válik, amit ugye a néző tapasztal meg. Az imént itt volt Edith, és nagyon elégedett volt azzal, hogy ilyen jó hátteret választottam magamnak, és kérdezte azt, hogy vajon a szőnyeg látszott-e. Mondom, hogy az sajnos nem. Úgyhogy most megmutatom, és azt hiszem, hogy a spontaneitásba belefér ez a perspektíva is.